Sziasztok! Újabb videósorozatunkban szeretnénk beszélgetni kicsit az optikai kábelekről. Nagyon sok kérdés érkezik hozzánk, hogy mihez milyen kábelt ajánlunk, miért vigyünk, meg mik a különbségek köztük. Ezért szeretnénk egy rövid, átfogó képet mutatni nektek az optikai kábelek csoportosításáról. Legyen ez felhasználási mód, légkábelek, földkábelek, beltéri kábelek, illetve azok szerkezetéről és ezek közötti különbségektől. Az első epizódban mai nap folyamán szeretnénk megvizsgálni a kábeleket belülről, mik a különbségek a belső szerkezetüket tekintve. Ha optikai kábelről beszélünk, milyen részei vannak, amik biztosan megtalálhatók? Hát ugye az optikai szál, itt erről már forgattunk egy videót a szálak közötti különbségekről. Van a szálat védő rész, ami az esetünkben vagy pászma, vagy mikromodul. Na, erről fogunk ma többet beszélgetni. Van valamilyen mechanikai védelem, üvegszál, aramid, és van egy köpenyezés, ami legyen polietilén, poliamid, halogénmentes. Ezt majd szintén át fogjuk beszélni. Eddig a kábelek jellemzően pászmákat tartalmaztak, legyenek azok központi pászmák, vagy úgynevezett multitube, multipászmás szerkezetek. De mutatok is egy példát nektek, ez egy tipikus központi pászmás kábel, EXO G0 a fibrén esetében, ahol a valamilyen anyagú köpeny, ez legyen LSOH vagy polietilén, poliamid, valamilyen anyagú köpeny alatt van üvegszál, mint hosszanti irányú erősítés, illetve rákcsálóvédelem, és egyetlen egy központi pászma középen van, egy darab vastag, ebben maximum 24 szál fér bele, itt láthatjátok a szálakat. Nagyon fontos, hogy pászma, tehát mindenféleképp kell, hogy a szálak között legyen gél. Ennek előnye, hogy relatív hajlékony kábelről beszélünk, vékony, 5 mm, jól használható, eléggé univerzális szerkezet. Hátránya, mint minden pászmás kábel, de ez a központi pászmásra kimondottan igaz, hogy hát nem igazán lépésálló. Mert ha betörik ez a pászma, azért erővel kell rálépni, az tény, de hogyha ez sikerül, akkor bizony sérülhetnek a szálak, vagy mikrohajlítás keletkezhet benne. Ennek a nagy testvére, amikor nem elégszünk meg 12 vagy 24 pászmával, ami a multipászmás szerkezet, szintén az egyik legelterjedtebb kábel szerkezet, amikor van egy vagy több hasznos pászmánk, itt a szerkezetben látjátok, a pirosok meg a zöldek azok, amiben szálunk van. A kör alak fenntartásához térkitöltők, vagy megfelelő hasznos pászma szám esetében nyilván ezek nincsenek. De ami fontos, hogy ahhoz, hogy kör alakot kapjunk, mindig a pászmákból 6, 8 vagy 12 kell, hogy legyen a kábelben, különben nem ki a kör alak. És ezek a pászmák, látjátok, ezek föl vannak egy úgynevezett SZ sodrásban sodorva, az azt jelenti, hogy az SZ sodrás, hogy ideig ment egy irányba a sodrás, aztán ellenkező irányba folytatódik, tehát van egy pont, ahol lehet látni a két iránynak a váltását, mindig azt kell megtanulni, kipucoljuk, hogy egyenesre tudjátok pucolni a kábelt. Ez az egész sodrat pedig egy központi medevítő FRP rúd köré van felsodorva. Ennek nagyon fontos szerepe van a hosszanti irányú kábel húzásban és erők megtartásában, illetve jellemzően ezt szoktátok megfogatni egy kötésszerelvényben, hogy a kábel ne csúszson vissza. Ezután jön jellemzően egy vízre duzzadó papírszalag, és vagy üvegszál, vagy aramid, attól függően, hogy milyen a kábel felhasználási területe. Ez azért már sokkal jobban bírja, hogyha tapossák, viszont nem éppen a hajlékonyságáról híres. Ez azért komoly gond. Hogyha sok szálat kell vinni, főleg beltéren, akkor ott fontos a hajlékonyság, hát arra nem alkalmasak ezek a pászmás szerkezetek. Erre lett kifejlesztve, vagy kitalálva az úgynevezett mikromodulos kábelszerkezet, ahol a pászmák helyét átveszi egy ilyen kis, nagyon vékony, jellemzően 1,3-1,4 mm-es gumiköpeny, amiben már zselé nélkül, tehát száraz szálakat találunk, és ami a nagy előnye, azon kívül, hogy az egész kábel sokkal hajlékonyabb, sokkal vékonyabb lehet,
Maguk a pászmák egy kötésszerelvényben nagyon könnyen elrakhatóak, főleg, hogyha 657 A1 vagy A2 szállal vannak szerelve. Erről szintén beszélgettünk a korábbi videóban. Nagyon könnyen pucolható. Nem kell hozzá pászmalék előszerszám, hogy a pászmát úgy meg tudjuk pucolni, nem nyúlunk hozzá a szálakhoz, hanem elég a körmünk. Ennyi volt megpucolni egy pászmát. Ez rettentően meg tudja gyorsítani a kábel szerelésének az idejét. Kicsit másképp kell vele bánni, de én azt mondom, hogy ha már meg van pucolva egy méternyi, másfél méternyi pászma, vagy akár több is, még könnyebb modullal is dolgozni, és azt eltartalékolni egy szerelvénybe, mint a pászmát, ami azért, miután már meg van pucolva, azért igen könnyen megtörhető. Igaz, hogy a szál nem feltétlenül sérül benne, de itt bizony irgalmatlan csillapítási értékeink lesznek. Ugyanezt egy modulban, ismétlen főleg, hogyha hajlékonyabb szálunk vannak, ez nem igaz. Tehát nem törik meg, csak hajlik. Ha földkábelek esetében megnézzünk egy mikrokábelt, ezek a vékony minicsőbe befújható kábelek, azok szinte mindig pászmás szerkezetűek lesznek. Ennek viszont már van egy funkcionális célja is, az, hogy a kábelnek ezt a húzagolt kialakítását, ezt úgy lehet elérni, hogy olyan vékony köpenyt extrudálnak a kábelre, a pászmákra, hogy átlátszik a pászmáknak a sodort szerkezete. Ez azért fontos, hiszen itt a köpenynek fizikai védelmet nem kell biztosítani a kábelnek, mert így is úgy is egy csőbe lesz benne, egy dedikált, különálló csőbe, amiben nem lesz másik kábel mellé fújva. Viszont úgy, hogy ez a húzagolás létrejön, sokkal kisebb a felfekvési felülete a mini csőbe a kábelnek, ezért sokkal könnyebben fújható be nagyobb távolságra. Röviden így szerettem volna nektek ma a pászmákról és mikromodulokról mondani. A következő epizódban kicsit légkábeleket fogjuk kivesézni, és az azok közötti különbségeket és olyan műszaki paramétereket, amiket figyelembe kell venni, mielőtt választanatok megfelelő kábelt. Sziasztok!